Dear ladies and gentlemen, dear Burgomaster of Vecsés and dear Burgomaster of the Budapest 18th District, dear Geothermal fellows and friends, I'm happy to be here and be invited to speak to you. Kedves egybegyűltek, nagy örömömre szolgál, hogy itt lehetek ezen a konferencián, és külön üdvözlöm a kedves vecsési polgármestert is, illetve az összes jelenlevőt. When I was asked to come here, I was not really sure whom to expect, though I have now built my presentation up into 3 parts. As you'll see here, and I will concentrate mainly on the first part, showing you some basics of the geothermal energy use in Europe. And for the other 2 parts, I will go only on some selected points, and you'll have the chance later, I think, to download the PDF version of that from the GeoSEE website. Mikor erre az előadásra készültem, még nem voltam abban biztos, hogy mi lesz pontosan a közönség összetétele. Az előadásomat 3 fő részből állítottam össze. Ebből a 3 fő részből az elsőre fogok elsősorban koncentrálni, ez ugye a geotermikus energia felhasználása Európán belül. Ezt fogom bővebben kifejteni. A többi részét az előadásnak pedig PDF formátumban, akit érdekel, az le tudja tölteni. Before I actually start, let me congratulate Vecsés municipality for this beautiful hall, and let me also congratulate that you've chosen a geothermal heat pump system to operate it, heating and cooling. I'm happy to see it, as in 1987 I did one of the first systems of that type in Germany, so that's almost 30 years ago, and happy to see this application here. Tehát külön szeretnék gratulálni a vecsési önkormányzatnak ezért a fantasztikus helyszínért, amit itt számunkra kiválasztott, illetve azért is, hogy ebben a kulturális központban egy ilyen összetett hőszivattyú rendszert üzemeltet, pont egy olyan rendszert, aminek az első prototípusát én 1987-ben, tehát 30 éve, vagy hát 30 éve találkoztam vele, tehát nem tudom, hogy elaborated. És én is dolgoztam ki 1987-ben, tehát 30 évvel ezelőtt majdnem. So, let's first ask, why are we speaking about geothermal, which means the heat inside the earth? Először is beszéljünk arról, hogy mit is nevezünk geotermikus energiának. A geotermikus energia gyakorlatilag a földben található hő. What we see here is temperature measurements in the ground, in shallow ground to the left, then in the middle these are the first boreholes going deeper than 1,000 meter in the 1880s already, 1880s, more than 100 years ago. And they established that the temperature rises if we go down into the ground. Itt ezen az ábrán gyakorlatilag azt láthatjuk, hogy hogyan növekszik a hőmérséklete a víznek, vagyis a felszínnek, ahogy a felszínről lefelé megyünk a földbe, tehát a fúrásokat láthatunk, illetve a fúrások a mélységhez tartozó hőfokokat. Az első ábrán az gyakorlatilag egy kevésbé mély fúrást mutató ábra, míg a második, tehát a középső ábra az egy olyan fúrást mutat, ami már 1000 méter alá megy, konkrétan több mint 1600 méter mélységben, és gyakorlatilag azt figyelték meg még 1880-ban, hiszen akkor kezdték ezeket a fúrásokat, azt figyelték meg, hogy ahogy lejjebb megyünk a földben, egyre növekszik a hőmérséklet. So the Earth is hot inside, and we can see at many places how hot it is. If we I'll think I come back to that. So we can see, and I'll show you later a photograph to show you how hot it is. És hát ugye
Tudjuk, hogy ugye ahogy lejjebb megyünk a földben, ahogy lejjebb fúrunk, egyre melegebb lesz, és az, hogy mégis mennyire meleg ez a meleg, ezt majd későbbiekben egy ábrán meg fogom mutatni. But first, a more administrational issue. What is geothermal energy in terms of, let's say, of the law and of administrative working? There is one directive of the European Union, the so-called Renewable Energy Sources, or RES directive, from 2009, and this is the official publication in the official journal, and you can find it in any working language of the European Union. A hivatalos Európai Uniós megfogalmazás szerint itt látható a definíciója, illetve hát a megújuló erőforrásból előállított energia támogatásáról szóló direktíva definíciója. Ezt ennek bármikor utána tudnak nézni. Ez gyakorlatilag a 2009/28-as EU direktívának a definíciója a geotermikus energiára. And we now see here the definition. The geothermal energy means energy stored in the form of heat beneath the surface of solid earth. And you find it in any language you like. Also, I put it here for our Romanian colleagues. Látható, ugye az angol megfogalmazást olvasta föl nekünk az úr, de szerepel itt magyarul is, tehát a geotermikus energia a szilárd talaj felszíne alatt hőformájában található energia, illetve megvan a román verziója is ennek a mondatnak. So this is important for the regulation. If you want to have the legal regulation for geothermal, you have to have a definition, and this is the one. Nyilván, hogyha a jogalkotást támogatni szeretnénk, akkor azzal kell kezdeni, hogy egy definíciót kell találni a geotermikus energiára. But here is now the photo where I show you it's really hot. These are two sites in Tuscany, Italy. The famous place called Lardarello, where the first geothermal use was done. And you see there is steam coming up from the earth. Itt látható egy nagyon híres helyszín, Olaszországon belüli Toszkánában. Lardarello a neve a helynek. Itt kezdődtek meg az legelső kutatások, és hát onnan is látszik, hogy milyen hihetetlen hőről van szó, hogy látszik, hogy itt a kitörő gőz is feltör a felszín alól. And for those who have good eyes, you can see at the very upper right in the back there is a turbine, a part of a turbine, which was used in a geothermal plant. És akinek nagyon jó szeme van, a második ábrán, tehát lehet látni a háttérben egy turbinát, amit ehhez a rendszerhez kapcsoltak. The temperature in the earth can be high. Here, this is a thermometer I once photographed in Szentes, here in Hungary, showing about 100 degrees C supply temperature to the geothermal district heating system there. Itt pedig látható egy Szentesen mért eredmény, egy hőmérővel, ami több mint 100 fokot mutat, és ezt a feltörő termálvizet használták a helyi fűtés, tehát a távhőfűtéshez. Well, there are places where it's even higher, and I'll now go with you shortly through the different uses of geothermal electric power generation. Then we go to heat, and then we go to the heat pumps. És hát először szeretnék az elektromos áramtermelésről beszélni, amit ugye geotermikus energiával állítanak elő, később majd a hőfelhasználásról szeretnék beszélni, és utána pedig a hőszivattyúkról. So this is where really the volcanic forces can be seen. Hawaii or in Iceland. A Hawaiion található, illetve az Izlandon található vulkánoknak a tevékenységét. And already in the year 1904, which is 110 years ago, an Italian count, the Count Ginori Conti, he produced the first geothermal power with these ancient machines.
itt látható 1904-ből egy szerkezet, amit egy Ginori Conti nevű gróf használt. Ő volt az első, aki egy kísérleteket végzett áramelőállításra vonatkozóan geotermikus energiából. And for the experts, this already is a binary system because the steam, the geothermal steam, is used to heat water in this tank to produce clean vapor and then run the steam engine. És hát a szakértők szerint ez a rendszer már eleve egy bináris rendszer volt, hiszen gyakorlatilag gőzt melegít fel a rendszer. And the total output was a bit more than half of a kilowatt. És gyakorlatilag a teljesítménye az így kicsivel több volt, mint fél kilowatt. In electric power. And the first power plant in Tuscany was started 1913, so also just 101 years ago. Az első ilyen erőmű szintén Toszkánában került megvalósításra 1913-ban. Now this is how such a power plant looks like. We have seen a similar sketch already by Peter. Itt lehet látni a felépítését egy hagyományos rendszernek, geotermikus rendszernek, bár korábban már Péternél is lehetett látni körülbelül ugyanezt az elrendezést. There are several types that we can use. They are differing in the kind of the resource, if it is steam or if it is hot water. Gyakorlatilag nagyon sokféle, vagy hát többféle elrendezés is lehetséges, attól függ, és ezek a rendszerek abban különböznek egymástól, hogy mit használunk fűtőközeként, tehát hogy gőzt használunk-e, vagy pedig forró vizet. And also on the other side, with a steam can either be just exhausted into the atmosphere, or it can be condensed and then at least partly reinjected. Vagy lehet, különbözhet abban is a rendszer, hogy a gőzt, a fáradt gőzt azt egyszerűen csak így kieresztik a szabad levegőre, vagy lehet egy másik verzió, ahol a gőzt lekondenzálják. I'll show you here an example of one of these plants. Itt mutatok egy ilyen erőművet. This is from Iceland, northern Iceland, the plant in Grapla. Ez Izland északi részében található. And on the small map in the bottom right, you can see some areas in red color. Itt lehet látni a fenti térképen, hogy ez egy pirossal jelölt területen van. And these are the areas where this kind of high temperature is there to directly generate electricity with geothermal, and only there. Gyakorlatilag itt látható a térképen, hogy hol van az a két hely, ahol geotermikus energia segítségével közvetlenül lehet áramot előállítani. And the power plant consists of the machine hall, the red building to the left, and the condensing towers, which is enlarged here. On the right, this is inside the machine hall, the turbines. Itt a pirossal jelölt épületen belül találhatók a gépegységek, és a mellette levő fehér épület az pedig a hűtőtorony. So this is a large power plant with a capacity of some, I think, 40 megawatt in this range. Ez egy elég nagy teljesítményű, 40 megawattos erőmű. I have here another example. This one is from Italy. It's the largest single geothermal power plant in Europe, again in Larderello. You can now, it's a Vallasecolo plant in Larderello with 120 megawatt of electric power. 120 megawatt. Jobb oldalon pedig egy szintén Larderello-ban belül elhelyezkedő, tehát olaszországi egyszerűsített erőművet lehet látni, aminek a teljesítménye 120 megawatt. Okay, we do not have these kind of resources everywhere in Europe, as you've seen on that map, so we need to find other ways to get higher temperatures.
Tehát mivel Európán belül összesen 2 ilyen közvetlen elektromos áram termelésére alkalmas geotermikus energiafelelő hely található, ezért nekünk ki kell találnunk más módszereket arra, hogy hogyan lehetne a geotermikus energia segítségével áramot előállítani. And one possibility is to drill deep into the ground, 5 kilometers or even more, and create artificial pathways, fractures there, where water can move and can be heated up. Az egyik ilyen megoldás, hogy nagyon-nagyon mélyre lefúrunk a talajba, gyakorlatilag 5 kilométeres mélységbe, ahol ilyen a kőzet rétegben egy repedésszerű vájatokat hozunk létre, amely vájatokon vagy repedéseken keresztül a víz tud áramlani. And there is a name for that. We call it the Enhanced Geothermal Systems, or EGS in short. And we will have one presentation on that later in the afternoon, explaining more the concept. Ennek a megoldásnak az angol rövidítése az az EGS, tehát az későbbiekben majd erről lesz előadás, és a magyar megfelelője a fordításnak az, hogy megnövelt hatékonyságú geotermikus rendszerek. There are already 3 plants of that type operational in Europe, and the first was in Sulzufray in France, a European Union demonstration project. Gyakorlatilag Európán belül már 3 ilyen megoldást került alkalmazásra. Az egyik Franciaországban, az első, ott Sulzon belül, amelynek felavatása 2008. júniusában történt. And there are 2 plants in Germany. And all these plants have a capacity somewhere between 1.5 to 3 megawatt. És gyakorlatilag Németországon belül van a másik 2, ezeknek a teljesítménye gyakorlatilag 1,5-3 megawattig terjed. I will move onward to low temperature power generation. There is a lot of resource in Europe at a temperature of 100 degrees and more. Also in Hungary, a lot of that geothermal resource of 100 degrees. Itt most az alacsony hőmérsékletű geotermikus energiából történő elektromos áram előállításáról szeretnék beszélni. Nagyon sok helyen Európán belül találhatunk 100 foknál magasabb hőmérsékletű geotermikus energiát. So we already heard the word binary system also from Peter in his introduction. This is another representation. The green circuit, this is the one circuit with a working medium that is heated from the geothermal resource, and it's cooled down, again, condensed and cooled down by air or water. Itt látható az a bináris rendszer, amit Péter már említett, hogyha a zöld részt figyeljük, akkor ott van egy közeg, amit gyakorlatilag a termikus energia révén felmelegítünk ott a közbeiktatott hőcserélő révén, és utána a turbinából távozó közeg pedig ugye kondenzálásra kerül, szintén hőcserélő beiktatásával. So now we do not need to have temperatures of 200 degrees or more to create steam from the water in the ground, but we just need a temperature difference between the evaporator and the condenser. A temperature difference high enough, but the absolute level is no longer so important. Így gyakorlatilag ennek az a lényege, hogy nem kell a fűtéshez, tehát a gőzt előállítanunk, ugye több mint 200 fokos hőmérsékletű vízzel, hanem elég csak hőmérséklet különbséget alkalmazni a hőcserélő révén, tehát a hőmérséklet különbség az már elegendő a rendszer üzemeltetéséhez. So if you have a good cooling, you can use even lower temperatures, and the lowest I've seen was built in Alaska, where it's really cold, and in the Cheney Hot Springs it uses 70-degree water, but it can cool down very well because of the cold climate up there.
Tulajdonképpen, hogyha a külső környezet az hideg, tehát például Alaszkában van egy olyan alkalmazás, ahol elegendő 70 fokos vizet használni, és gyakorlatilag már az is működik, hiszen a külső környezet az jóval hidegebb ennél. This is an example where it's simple to see and understand the system, how it is actually built. És itt lehet látni egy ábrát, ahol tanulmányozhatjuk azt, hogy hogyan került kialakításra ez a rendszer. It's an example just across the border into Austria. If you go to the St. Gotthard area, you'll be very close to Bad Blumau in Styria. And there is a spa. Architect of that was Friedensreich Hundertwasser. Itt látható a képen egy Hundertwasser alkotás, gyakorlatilag egy fürdőnek a képe, tehát a kék kép. Ez gyakorlatilag Ausztriában található, az a neve a helyiségnek, hogy Bad Blumau. And there is a geothermal well with around 100 degree. Around 100 degree? Water. Tehát olyan kb. 100 fokos vizet használnak itt. And this is a power plant. To the right, it's evaporator, condenser and generator, all in this lower right part. And the rest is the cooling tower. So the cooling is so important in binary systems. És a zöld egység, tehát a jobb oldalon található ábrán gyakorlatilag egy párologtató vagy kondenzátor található, de van egy másik része is a rendszernek, ugye a hűtőtornyok, ez a bináris rendszernek egy nagyon fontos eleme. In most air-cooled binary systems, you see the cooling devices, but it's very hard to actually find the turbines, such things. A léghűtéses rendszereknél ugye fontos a hűtőtornyok egysége, de hát a turbinát azt nehezen találnánk. That's another example near Munich. It uses a slightly different technology called Colina and produces more than 3 megawatt from 122 degree. Itt látható egy úgynevezett Kalina erőmű, Kalina ciklusú erőmű, amit 3,6 megawattot állít elő 122 Celsius fokos vízből. Kalina uses an ammonia-water mixture as working fluid. That's the main difference. Ammonia and water. Hát ammóniát használ egyébként közekként, ez a nagy különbség itt ebben az esetben. So these kind of plants, the binary plants, have a good chance to be used in Hungary for geothermal power production. Ehhez hasonló felépítésű erőműveket Magyarországon is lehetne használni. We have been looking into the potential in all of Europe in the framework of a EU project called GeoELEC. You can see here the website where you find the information. Itt látható az a GeoELEC gyakorlatilag, is it an organization or just a project? It's a project like GeoSEE. Okay. Tehát ez a GeoELEC, ez egy projekt, ami arra irányul, hogy gyakorlatilag feltárja az Európán belüli geotermikus energiaforrásoknak a fellelhetőségét. This project compiled the existing resources and the technical and economic potential that there. It was coordinated by an organization, EGEC, and the website, the presentation was done by the Dutch geological survey at TNO in Netherlands. Tehát gyakorlatilag ezt a projektet az én EGEC nevű cégem felügyeli, vagy hát vezeti, és hát így látható a honlapnak a címe is, ezt egy holland cég, a TNO csinálta. And this is one of the possible results. You can look for yourself for that and check the different things in this GeoELEC website. And for 2050, we at a cut-off value of less than 100 euro per megawatt hour of electricity. That's 10 euro cent per kilowatt hour. You will have a
potential for geothermal power use in all the red areas of Europe. Meaning that's the amount of cost you cut down when you That's use the amount. The cost, if you do a geothermal system with the technology development we expect by 2050, you will be able to produce power at this temperature, at this price or below this price in the red areas. Hát itt lehet látni a felmérésnek, tehát a GeoSEE kutatásnak vagy projektnek az eredménye, egy térképes megjelenítés, ami gyakorlatilag azt ábrázolja, hogy 2050-ig Európán belül, hogyha kihasználjuk ugye a geotermikus energiatermelésben, áramtermelésben rejlő lehetőségeket, illetve gazdasági megtakarítási lehetőségeket, akkor itt látható, hogy milyen áron, megawattonként hány eurós áron lehet majd megtermelni ezeket az áramot. And one item I put here in red because it's so important. Geothermal power is a flexible base load power, so independent from wind, sun or whatever. És egy nagyon fontos mondatot itt pirossal jelöltem meg a szlájdon, ez pedig az, hogy a geotermikus energia az gyakorlatilag minden külső környezeti tényezőtől független, tehát egy nagyon rugalmas alapterhelés vonatkozó áramforrás lehet. And in some of the countries of the world, geothermal power is so important that people have even put that on stamps. So I have examples here from El Salvador, from the Azores, part of Portugal, from Turkey. And on the ones from El Salvador, you can see it's La Energía del siglo XXI, between the energy of the 21st century. Hát itt nagyon érdekes, hogy gyakorlatilag már a bélyegeken is megjelent a geotermikus áramtermelés fontosságát hangsúlyozó motívum. Gyakorlatilag bélyegeket láthatunk El Salvadorból, illetve egy Portugáliából származó bélyeget, és Törökországból származó bélyeget. Gyakorlatilag az jelenik meg rajta, hogy lehet látni, hogy a geotermikus energia azon felhív spanyolul, hogy a 21. század energiája. And I'm looking forward to a Hungarian stamp one day. És nagyon remélem, hogy egyszer majd egy magyar bélyegünk is lesz hasonló feliratokkal. I'm stamp collector. Let's have a look at the geothermal heat. So it's basically the same process to take fluid out of the ground at great depth, use it for heating of buildings, district heating, for agriculture or other uses, and to re-inject it into the underground. Itt látható egy geotermikus hőrendszer, méghozzá olyan, amit a távhő fűtéshez használnak. Az a rendszer, mint a többinél, tehát kifeltörő melegvizet használják a távhőben, illetve esetleg egyéb ilyen mezőgazdasági alkalmazások során is, aztán pedig vissza. Yeah, and if you really want to use this energy that's down here in the ground in a sustainable way, you need to have these systems with a re-injection of the fluid into the ground. Nagyon fontos szempont a fenntarthatóság, tehát egy ilyen rendszer üzemeltetése csak akkor lehetséges, hogyha visszainjektáljuk, tehát visszanyomjuk a kitermelt vizet utána újra a talajba. One example from France. There are a lot of these plants in the Paris basin. This is a photo of 1995. The two wellheads close together, and then they extend, they are deviated down into the ground. It's a geothermal district heating central in Chevigny-le-Rue in France. Okay. Tehát itt lehet látni egy franciaországi távfűtésre vonatkozó rendszert, geotermikus rendszert.
And today, this is also a hybrid system, so this is something for GeoSEE. You still can see the building. I took both pictures, one in 95, the other in 2008. The old building is still there with new paint. And to the left, it's a gas turbine power plant, hybridized with the geothermal heating plant. Itt gyakorlatilag a jobb oldalon, ha szembeállunk a jobb oldalon készült fotó, az a régi állapotát, tehát az 1995-ös állapotát mutatja ennek a geotermikus központnak, míg a bal oldalon levő az már egy sokkal fejlettebb rendszer, gyakorlatilag a régi épület újfestése még megmaradt, de mellette kialakításra került egy másik egység, 2008-as képet látunk a bal oldalon, gyakorlatilag hozzákapcsoltak egy gázturbina rendszert, ami egy ilyen kombinált áram, illetve hőtermelő erőművet jelent. Gyakorlatilag ez az épületnek a bal oldalán található. So the waste heat from the turbine plant is also fed into the geothermal system. The waste heat is fed into the geothermal district heating. Yeah. Okay, tehát gyakorlatilag egy ilyen tovább hasznosítása van ugye a turbinából kijövő forró víznek, amit ugye távfűtéshez használnak. These kind of double systems, they can even be transnational. This is a system, a project I like very much. In Simbach and Braunau on the German-Austrian border. And the water comes from underneath Austria, is pumped up to Germany, then the district heating system serves both cities, and the water is re-injected on the German side. Nagyon érdekes rendszer található Ausztria és Németország határán. Gyakorlatilag Ausztriából származik a meleg vízrész, ami utána ugye felhasználásra kerül mindkét országon belül, majd a visszainjektálásra a víznek az Németországon belül történik. And on this plant, some years ago, also a small ORC, a binary plant, was added for power production. És itt is egy bináris rendszert alakítottak ki még hozzá áramtermelésre, tehát egy ilyen ORC rendszert. This is a map from a brochure we did in 2008 of geothermal district heating systems in Europe, and it requires a lot of updating now if you look, for instance, at Hungary. Itt látható egy olyan térkép, egy ilyen geotermikus térkép a meglévő távfűtéses rendszerekről Európán belül, és hát mint látható, ezt azért így frissíteni kellene az adatokat, ha más nem a magyarországi adatokkal. And I was always looking for ways how architects could make us feel that geothermal water is something coming out. And now I saw found a picture here for one plant that, to my impression, my opinion, gives a good impression on the water flowing out. It's not far from here in Vecsés, and I think it's quite nice to give a feeling that it's water from the ground flowing out. És hát mindig elbűvölten nézem, hogy micsoda építészeti alkotásokat valósítanak meg az építészek. Itt például látható egy nagyon szép létesítmény, ami mutatja, hogy ugye a geotermikus energia az a talajból tör föl, és ez ugye Veresegyházán található. There are a lot of other applications, in particular in the agricultural field. I think our Macedonian guests may recognize the right. This is Koshani plant. It's the title of a brochure. There are a lot of brochures available on the EZSEC website. I'll show it at the last slide, that you can download these brochures as PDF and get more information. So, geothermal district heating, this is, I think it's Lindava, close to Oradea in Romania plant. We have drying processes. I saw tomato drying and
all different kind of uses where heat is required. Itt látható, példákat láthatunk alkalmazásokról, további alkalmazásokról a távhő mellett. Tehát itt például Romániában, az első kép, az egy romániai kép, ami egy üvegháznak a képe, ahol ugye a fűtéshez használják a rendszert. Aztán láthatunk itt ilyen faszárító megoldást is, ami Zakopánéből, Lengyelországból származik, és hát a makedón kollégák talán fölismerik a jobboldali képet, ami ugye egy ilyen mezőgazdasági, jól látom, üvegházat mutat. És hát ugye ez egy brossúrához készült, az EGEC-nek az egyik brossúrájához, sok ilyen brossúránk van egyébként. And another example of a site where many different uses are combined in one city, that's the city of Szentes. I think it's the oldest plant, more than 50 years ago, with the first here in Hungary. És hát itt lehet látni a szentesi képeket Magyarországról, ahol már egy 50 éves hagyománya van ennek a közvetlen felhasználásának, a geotermikus energiák közvetlen felhasználásának, tehát távhőre, illetve kórházak fűtésére, mezőgazdasági alkalmazásokra. And again here there is a project funded by the European Commission, GeoDH, that is assessing the potential, and we'll probably hear more of it later. And a map that shows the matching of potential and demand, because heat you cannot transport far, you need to have the district heating demand where you have the well. Yeah, be close. Itt látható egy folyamatban levő EU projekt, ami gyakorlatilag ugye what does DH stand for? District heating, okay. Itt gyakorlatilag a távfűtéses alkalmazásokat mutatja ez a térkép, tehát a potenciális, tehát a lehetőségeket távhő alkalmazásokra. Ennek a projektnek a neve a GDH. És hát tulajdonképpen a lényeg a dolognak az, hogy hát a távfűtésre használt hő esetében tehát a rendszernek közel kell elhelyezkednie a forráshoz, a vízforráshoz, nem lehet távol a vízforrástól, tehát a geotermikus energiaforrásától. And the last technology, I do not need to say much about it because it was presented here that there are plants in Vecsés, and Thomas has shown us that there are some plants actually here in the city. The geothermal heat pumps, where low temperature geothermal is used, a heat pump then brings it to a temperature to heat a building or to cool a building. És hát ezen az ábrán, ez gyakorlatilag már nem sokat kell magyaráznom, hiszen a vecsési alkalmazásokról Tamás már ejtett szót. Itt gyakorlatilag a felső ábra az egy hőszivattyút ábrázol, ami attól függően, hogy mire van szükség, hűthet vagy fűthet egy létesítményt. És gyakorlatilag alacsony hőmérsékletű vízforrást használnak, vagy termelés forrást használnak. And we have, this is an industry now, we have manufactured products from the factories, the boron heat exchangers, the filling material, the heat pumps available throughout Europe. Itt ezek az ábrák pedig gyakorlatilag a rendszer kialakításához szükséges eszközöket vagy egységeket mutatják. Így gyakorlatilag a furtjuk, tehát a kútnak a hőcserélőjét lehet látni, illetve hát az összes ilyen injektáló rendszereket, injektálásra használt rendszereket, illetve itt látható még egy ilyen sósvízű hőszivattyú szintén. And I'm sure that Adam Dela will explain more about that in the afternoon. És hát remélem, hogy erről Árend Béla majd
még későbbiekben részletesebben fog beszélni. Just here another picture of drilling in different countries. You see it's from Portugal, Hungary, Romania, Sweden, everywhere. I have many more pictures. Throughout Europe you can find this kind of activity. Itt szintén geotermikus hőszivattyúknak az ábráit lehet látni Európa különböző országaiból, Németországból, Portugáliából, Magyarországból, Romániából, Svédországból, illetve Svájcból. And at the upper left, in the back, there is a castle in the background. That's a castle where I always looked at my childhood. That's where in the upper left, in the background is a castle. Igen, tehát ott az egyik képen, a felső baloldali képen még egy ilyen, hát egy ilyen kastélyszerűség is látható. We have here a map showing the shallow the shallow underground. It was produced for the Geothermal project of the European Union, and shows that there's different temperatures in the underground, different geology. We also have different construction technologies throughout Europe, but for all possible situations we can find the geothermal heat pump solution that's the best. Itt látható egy ilyen térkép a geotermikus hőszivattyúkra vonatkozóan. Ugye gyakorlatilag nem mély, hanem a sekély fúrásokra vonatkozóan. Itt a lehetőségek nyilván eltérőek, így a térképen is látszik ez, de minden körülmények között meg lehet találni a legmegfelelőbb szivattyú alkalmazást bármilyen geológiai vagy egyéb adottságoknak megfelelően. Okay, so I promised you that I will be very short on the two other parts of this speech. The market, what have we achieved? Just to have a look at this graph. In 19... És most akkor következne a második két része az előadásomnak, ez majd rövidebb lesz, gyakorlatilag egy ilyen geotermikus energiára vonatkozó betekintés, mint a gazdasági oldalról. The European Geothermal Energy Council, EGEC, was founded in 1998, and our first event we organized was in 1999 in Ferrara in Italy. Az első ilyen EGEC rendezvény, it was 1980, was it in 1998? Tehát 1998-ban jött létre ez az EGEC szervezet, és az első ilyen gyűlésünk konferenciája Ferrarában volt 1999-ben. And in Ferrara we issued our first declaration, which I had the honor to draft. Itt gyakorlatilag az első nyilatkozatunkat fogalmaztuk meg, amiben én is részt vettem, és ez nagyon megtisztelő volt számomra. And the mayor of Ferrara, he signed it as a testimony. És gyakorlatilag itt látható az a momentum, amikor Ferrara polgármestere ezt a nyilatkozatot aláírja és hitelesíti. And basically what it said was a projection of geothermal energy for heating and cooling, for heating and electricity in Europe. And it is the light columns in this graph. The hashed columns, at 98, 2010 and 2020. These columns are the protection from 1990. És gyakorlatilag ez a nyilatkozat vagy egyezmény, ez gyakorlatilag az elképzeléseket, tehát a tervezéseket tartalmaz a jövőre vonatkozóan. Itt lehet látni egyébként az oszlopdiagramokon, tehát 98, 2010, illetve 2012-re vonatkozó értékeket látni. And a lot of colleagues at that time thought we were too ambitious. This is too much to achieve. És hát a terveinkre sokan azt mondták, hogy hát ezek túlságosan is ambiciózus tervek, tehát nem lehet ezeket megvalósítani. But in 2012, that's the latest statistical data we have for 2012,
we achieved, well, the heating goal, and we are lagging a bit behind on the electric goal, but we are well on track. Tehát gyakorlatilag itt viszont a legutolsó adataink 2012-ből valóak, és itt lehet látni, hogy a tervezethez képest gyakorlatilag a fűtés esetében sikerült elérni a tervezett értékeket, és a pici lemaradás van az áramtermelés területén, de gyakorlatilag jó úton haladunk. I have now several graphs here showing the use of in different countries, but I like to focus only on that one. You can see the other ones later. Előző ábrán látható ide az Európán belüli felhasználás, de én inkább most Magyarországra koncentrálnék. This is also from the European Geothermal Congress last year, from the country update reports, and it shows the shares of different uses of geothermal, direct geothermal energy in Hungary. Itt lehet látni, ez is egy GeoSEE konferenciának, a tavalyi konferenciának az adatait tartalmazza ez az ábra, és itt lehet látni azt, hogy Magyarországon belül milyen felhasználásai vannak a geotermikus energiának, tehát a pirossal jelölt rész az a távfűtés, a zölddel jelölt rész az a mezőgazdasági alkalmazás, és hát feltételezem, hogy kékkel jelölt az pedig a fürdők, tehát a termál fürdőkben használt geotermikus energiákra vonatkozik. So you already had explained the graph, thank you. And it's just 19%, less than 20% is to heating, the rest is different. Csak 19%-át használják a geotermikus energiának távfűtésre. We again skip that one. And go back to the political situation, to the last point here. And the one point is that the Renewable Energy Directive of 2009 is really pushing us for renewable use, and it's very much helping geothermal. Itt most az utolsó szakaszban a politikai háttérről szeretnék beszélni. Gyakorlatilag a 2009-es EU-s direktíva az elég erős nyomást gyakorol ránk, tehát ez gyakorlatilag az új megújuló energiaforrások tekintetében egy pressziót alkalmaz, és ez kedvez a geotermikus energiák felhasználásának is. So that's the one that I've shown at the beginning. Ez volt ugye az a direktíva, amit az elején mutattam. The directive stipulates national plans for each country, and I have 3 graphs here showing the different sectors, how the countries expect the growth in their countries. Ez az ábra, ez gyakorlatilag országonként mutatja azt, hogy az egyes kormányok vagy döntéshozók milyen elvárásokkal, vagy milyen terveket, vagy hogyan tervezik a megújuló energiaforrások, illetve ezen belül a geotermikus áramtermelés megvalósítását országonként. So some are more ambitious, other less ambitious. This is geothermal power. You see, of course, Italy with the Latarello plants is very high. Some are, like Germany, is ambitious. And if you look closely, you don't see Hungary. There is 0 in the national plan in Hungary. Itt tulajdonképpen ugye a geotermikus elektromos áramtermelésnek az ábráját láthatjuk. A piros vonal legfölül, hát látszik, hogy Olaszország kiemelkedő teljesítményű ilyen szempontból. Lehet látni, hogy a narancssárga az Németország is elég ambiciózus terveket szövöget így geotermikus áramtermelésre vonatkozóan, illetve Franciaország is. De hát, hogyha megnézzük, hogy Magyarország hol van, hát Magyarország nincs sehol ezen az ábrán. And okay. There is also some scenarios from the renewable energy technology, the renewable heating technology platform, which include geothermal and represent it quite well. It's the European technology platform for renewable heating. Ez gyakorlatilag itt a műszaki platform, európai műszaki platformokat mutatja az egyes megújuló energiaforrásokra vonatkozóan, tehát itt
Yeah, the brown colors is geothermal, the one is deep geothermal, the other is geothermal heat pumps. Tehát itt gyakorlatilag elmondanám, hogy a színek mit jelölnek az ábrán. A sárga jelöli a napenergiát, mint megújuló energiaforrást, és gyakorlatilag a barnával jelölt tehát a barnával jelölt sáv pedig az egyik, a világosabb a kőszivattyúkra vonatkozik, míg a barna, sötétebb barna az pedig a mély fúrásokra, tehát a mélyből kitermelt geotermikus energiára. Those active in R&D, research and development, should be familiar with these documents that recently were published by the platform, the strategic research agendas and the joint agenda. Who is interested? Everything is available for download from the platform website. The last slide, at least the last real one. I summarized here the political sector, the support and the obstacles. Itt gyakorlatilag ezen az ábrán, vagy ezen a felsorolásban azt szerettem volna összefoglalni, hogy milyen támogatásokat kap a geotermikus energia, illetve hogy milyen hátráltató tényezői vannak a geotermikus energia felhasználásnak. So the support is the directive, as said before. Then we have good opportunities in the research program, the new one, Horizon 2020, which started January this year. And also the structural funds of the European Union can be used for geothermal infrastructure. Well, I think it was the case in this building also. Tehát itt a támogatás, ugye a támogató szerepe van ugye ennek az EU direktívának, amit már többször is említettünk, ez inspirálja az új megújuló energiafelhasználást, illetve egy Horizon 2020-as ilyen kutatási, fejlesztési támogatás, vagy program is támogatja a geotermikus energiák alkalmazását, továbbá a geotermikus infrastruktúrák kialakítására használt támogatásokkal is ezt a célt szolgálják. And now the problems. Everything is fine until 2020, but after that there is nothing yet clear. And there are no targets yet. The strategy says something very vague, and we need to have more clear and binding targets to continue after 2020. Gyakorlatilag most a hátrányok következnek. Hátránynak tekinthető az, hogy ezek a célkitűzések csak 2020-ig vannak megfogalmazva, 2020 után nem tudjuk, hogy mi a cél, tehát szükség volna egy jogilag is kötelező érvényű, tehát egy olyan célkitűzés sorozatnak, amihez tarthatjuk magunkat. So I'm counting on the politicians in the member states to show that we need show in Brussels we need it, and I count on the Hungarian politicians also to make a point for targets after 2020. Úgyhogy nagy bizodalmam van a tagállamok felé, hogy majd ezeknek a célkitűzéseknek a törvénybefoglalását megteszik, tehát is Brüsszelben majd szorgalmazzák ezt, és számítok ebben magyarországi politikusok részvételére is. And the other item is quite new. The new state aid guidelines of the European Commission have been published about 3 weeks ago, and they jeopardize the support for geothermal power production by stipulating specific. We need help of the state aid guidelines. State aid, this is a regulation of the European Union.
És hát ugye egy másik hátráltató tényezője is van a geotermikus energia alkalmazásának, ez pedig egy Európai Uniós ilyen útmutatás, vagy hát ilyen törvény részlet, ami gyakorlatilag pont ellenében megy a geotermikus áramtermelés megvalósításának, hiszen olyan kizárólagosan használt technológiákat ír elő, ami nem alkalmazható geotermikus energia esetében, tehát ezt is valahogy meg kellene oldani. So I close with a good view, the medium term, and very vague perspective on the long term. Úgyhogy hát rövid, közép és hosszú távon is elég ambiciózus terveik vannak, és nagyon reménykedem, hogy ez megvalósítható lesz. Again here the brochures, a selection that you can download, and let me thank you for your attention personally. Itt láthatóak azok a brossúrák, amiket letölthetnek a honlapunkról, és köszönöm a figyelmet. Nagyon szépen köszönjük még egyszer Burkhard Sandlernek ezt az előadást, és én akkor fel is kérném Nábor Anna Máriát. Oké. És akkor elővarázsolom addig az anyagot.